kedves nézőinket a HUF TV első híradójában. Erdős Norbert újra botrányba keveredett. Erdős Norbert, mint ismeretes, eddig több rokonát neveztek ki vezető beosztásba Békés megyében. Édesapja búvároktató, édesanyja a Méhész Klub szövetségének elnöke, egyik unokatestvére pedig a Békés megyei hajózási társaság vezérigazgatója. Most Richfejsz Ritát tette a Munkácsi Múzeum Mihály igazgatójává. Rejtett kameránkkal megkerestük Erdős Norbertet, illetve megkérdeztünk pár teljesen ismeretlen embert az ügyről. Hát figyeljen, ezzel kapcsolatban annyit tudok mondani, hogy végignézzük így a történelmet, akkor rengeteg olyan tehetséges család van, amely több generáción keresztül előrevitte a társadalmat, és úgy gondolom, vagy úgy vettem észre, hogy az én családomban is rengeteg olyan ember, rengeteg olyan tag van, családtag van, aki a Marie Curie család is, vagy kevesen tudják, de úgy olvastam, hogy Beethovennek ugye fogadott fia Mozart is egy viszonylag nagy zenész volt, bár én annyira ezzel nem vagyok tisztában, hiszen én mégiscsak a politikához értek, nem pedig a zeneművészethez ugyebár. A választóimmal kapcsolatban annyit tudok mondani, hogy azért viszonylag egy nagyobb rajongótáborom van itt Békés megyében. Ugye nem véletlenül nyertem, hiszen rengeteg szavazatot kaptam. Nincs véleményem, nem olvasok, jó? De csak pár kérdésre kéne válaszolni, nem... Nem szeretnék pár kérdésre válaszolni. De mi a problémája? Erdős Norbert egy fideszes politikus Békés megyében. Politikusokról nem olvasok, jó? Hidegen hagyja maga kérdéseiben Békés megyében. Voltam Békés megyében is. Nem magának fogom ezt most elmesélni. Jó, van, elnézést, köszönjük szépen. Én milyen pozícióra kit nevezek ki, ez nagyjából az ő kívánságuk. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ők ugyanúgy támogatják ezeket a dolgaimat, mint én magam. A családomban nincsenek anyagi gondok, amik ugye nagyon fontos, főleg egy ilyen országban ebben az időben. Úgy gondoltam, hogy Richfejsz Ritát, vagy hát Rituskát megteszem a múzeum élére. Gyerekkora óta szerette a kiszínezőket, nagyon jó kézügyessége volt. Az ilyen kiszínezőkben a vonalakat mindig tudta tartani, nagyon szépen rajzolt, homokozni is nagyon jól tudott, tehát megvolt a művészetre való igénye. Erdős Norbi. Norbert! Na én az Erdős Norbinak van az Erdős Sanyi unokaöccse, én együtt tékvándoztam vele, úgyhogy hát most azt mondom, hogy tudok erről tehát hogy tudnék mondani. És mit tudna? Hát figyeljen, elhangzott egymás az öltözőbe, de nem kívánom ezt így kommentálni, mert... A társadalmunk alapja mégiscsak a felnövekvő nemzedék, és épp ez az a felnövekvő nemzedék, ami úgy gondolta, hogy Rita néni munkáját, ugye ahogy ők hívták, Rita néni munkáját meg kell becsülnünk. Volt egy ilyen egy kérdév, a KBK, ugye a kötelező Békés megyei konzultáció, amely egyébként kötelezően választható, tehát az összes gyerek, akivel foglalkozott Rita néni, és a megyében az ilyen játszóházakban megkérdeztük őket, hogy kinek mi a véleménye a foglalkoztatók munkájával, és Rita néninek külön kiemelték a arangyos ruháit, tehát folyamatos minőségjavításon halad át az ország, és egyben Békés megye és a Fidesz támogatásával. Igen, a család a legfontosabb, úgyhogy én úgy gondolom, hogy teljes mértékben jól döntött ez az úriember, hogy a családtagját, mert hát a család a legfontosabb, azt kell támogatni, ahol... Erdős Norbertet megszavazná, hogyha meg lehetne még egyszer. Erdős Norbert, ez nem a Magyar Egyháznak vagy az Erdős Péter? Nem. Összezavarodtam. Az Erdős Norbert, a fideszes, megszavazná?
Hát persze, hogy megszavaznám. Hát úgy tudom, hogy ez egy jó úriember. És egy több MSZP-s politikus támadja miatt velük, erről mit gondol? Támadják is szerintem, mert az a jó, hogy így keresztűzben legyenek. Tehát, és hogyha mondjuk egy MSZP-s ellenfele lenne, azt így megszavazná? Én megszavaznám, mert hát nézze, az a jó, hogyha, tehát ezért élünk demokráciában, hogy minél több nézőpontot ütköztessünk, azért fontos ez szerintem. Köszönöm szépen. Természetesen nem úgy játszadozunk az állam pénzével, ahogy azt sokan gondolják, hanem komoly szakmai viták előzik meg egy ilyen döntést. Ugyanúgy érvényes Richtfelsrita fizetése, bármelyik más családtagom fizetésével kapcsolatos előegyeztetések. Teljes mértékben, ahogy már a legelején mondtam, teljes mértékben az ország és a társadalmunk megújulását segíti az, hogy Richtfelsrita a Munkácsi Múzeum élén van. Az ügyben megkerestük Richtfelsritát is, ám ő nem kívánt nyilatkozni. Halló, jó napot kívánok, én Hajmási Péter vagyok a HUF TV-től, és az új munkájával kapcsolatban szeretnék feltenni pár kérdést. Halló? Halló? Halló, itt van? Nagyon rossz a vétel. Meg fúj a szél, nagyon rosszul hallom, nem értettem, hogy kicsoda és valami. Halló? Köszönöm szíves figyelmüket, a legközelebbi viszontlátásra!